Na, szevasztok srácok, itt vagyok ismételten, és Ark Survivors, mi ez? Scorched, azt kendidezni fogok. Egyedül leszek most már ma este, többiek elmentek aludni, de nemrég megvertük a mantikort, szépen kitűztük a falra, viszont még nem akarok aludni. Annyi teendőm lenne még ebben a játékban, hogy ez hihetetlen. Például ezeket a szép kis nótokat összegyűjteni. Ugye a mantikor hologram megvan, rengeteg dosszié hiányzik még. Az epilós prológus megvan, illetve rengeteg nót hiányzik még, amikért nem is feltétlenül barátságos helyre kell menni. És van egy pár barlangba is. Úgyhogy az lesz a tax. Első körben egy trió. Kéne a sárkányok. Szerintem az itt lesz. Szikra, Queen, Fire, Jufa. Jufával szerintem ellátogatok mindjárt első körbe egy barlangba. Meg viszek magammal egy cicát. Csak hogy biztos legyen. Izgalmas tud lenni ez a nótvadászat is, ha tudja, hogy mire jók ezek a nótok. Ugye, ha sikerül összeszedni az összes nótot, az plusz 10 karakterlevelt ad, ami azért bajukban nem rossz. Illetve ugye az új DLC-vel bejött még egy, ez a Bob's Tall Tale Explorer nót, ami plusz 5 karakterlevet biztosít még, vagyis összesen most már nótoknak köszönhetően 15 karakterlevet lehet összeszedni. Escobar, ahol lehet az institusom? Itt van karmos. Na így. Ugye a mantikor is, meg az overseer is ad plusz 15-öt alfa szinten. Ez azt jelenti, hogy 105-ös az alap karakterlevel, amire ugye fel lehet szintezni a karaktert. És erre jön rá 45 szint, vagyis már most el lehet érni 150-es szintet, ami azért elég jó. Főleg egy ilyen mapon, ahol ugye abszolút nem szeret minket semmi, se az időjárás, se az állatok, se semmi. Úgyhogy itt lássuk. Visszamegyünk a barlangokba, első körbe. Megnézzük, hogy mennyire nehéz onnan kiszedni ezeket a nótokat, vagy hogy egyáltalán megtaláljuk-e őket. Kíváncsi leszek. Meg van nyitva egy Explorer map, biztonság kedvéért. Mondjuk lehet, hogy nem ártott volna hoznom egy GPS-t. Mindegy, hogy barlangban nem kell. Gyorsra. Fegyver az van nálam. Igazából a rock elementál az egyetlen, ami ellen kell a cica. Vagy hát ez a barlangi gólem. Ott volt egy főnix, azt láttátok? Most spawnolt el. Csak hol volt? Bárhogy nincs meg a hitbe, fogtam volna. Elvileg... itt kell lenni az egyik barlangnak, amíg lejjebb. Aztán... ott van. Itt már egyszer jártunk live-ba. Most megyünk még egyszer. Csak most nem artifaktért, hanem nótokért. Sarit elrakjuk, nehogy baja legyen. Ne hadd szóljon.
Ja, igen, beraktam magamnak egy csilit, egy skorpiót. Tiszta cuki. Na menjünk. Jesus Christ, milyen sötét van. Elvileg, ha minden igaz, 3 nótnak kell egy barlangban lennie. Láttátok ezt a húzást? Menjünk cicával, mert fel kell egy óra, nem leszek boldog. Ups. Illetve egy pillanat, azt mondja, hogy jó, nyitottam ide magamnak egy Explorer mapot. Nem sok mindent látok, ami azt illeti. Na? Kell vennem minden ezt a medrút már. Ezt fog a nyomor végig. Annyira nem lesz van. Kösz, hello! Ott is jön egy. Ott is jön egy. Ott is jön egy. Őt az addig nem érdekel. Baj, csinálják, tehát addig nem megyek a csapat vissza. Miért szól még a zene? Hol vagy? Már ott vagy? Tovább. Mi? Kaka. Ups, na igen. Ez nem lesz a barátunk. Úgy érzem. Hello, mi? Tessék vérezni? Hű, mekkora a cseveg. Nem van át a gőgóron. Jó, erős szedő van a cicán, úgyhogy nem lett baj azért. Hát ez itt tök jó. Ja, érzésre folyamatosan vagy a HP-ja, mondom, nem fog. Hát egy szép lassan megeszünk, buddy. Hogy ott? Antis is. Meg van itt a növény. Csak volt. Hallok még. Mindjárt nézzük a dropot is, csak ki akarom írtani itt körülött a dolgokat. Van köpködős is. Tetszett, hogy nem adta be. Szia! Azért egyedül többik elmentek aludni.
Én meg nem vagyok fáradt igazából. Gondoltam, hogy neki állok nótozni. Van dög. Nincs? Nincs. Akkor jó. Megnézzük gyorsan ezt a droppot. Hát, köszönjük. Nem sok értelme volt. Really? Húzzál már magadnak. De remélem nem bánjátok, hogy egyedül vagyok. És nincs más társaság. Agrózott szerintem, de hova tűnt? Mindjárt indul. Kösz. Köszönjük. Kösz. Nincs. Töltünk egyet. Ups, ott már van, de nevér. És körbejárjuk szépen a barlangot. Nem hoztam GPS-t, úgyhogy tetszett. Az egy boa volt. Érdekes volt, na mindegy. Okay. Az nem halt meg? Elég kemény ez a százlábú. Viselkedjé. Szabad ilyet. Adta, de nem ér. Tudom, hogy hova dobták el itt a nótokat. Ugyanúgy van, mint a másikban volt. Nagyságrendileg. Bár arra sem emlékszem már teljesen, hogy hogy volt. Éha! Azt a mindenségét itt mennyien vagytok. Ki van valahol egy... Ott van. Húzik a falba egy... Akaradj. Ne tudom lőni vagy? Ezt már nem. Okay. Szépen önöket, mondhatom.
Ez nem halt meg? Kapott egy 1400-at, ezt volt azonnal. Oké. Kicsit nehéz a dög. Érzem. Mint hogyha... Ez jó volt. Okay. Az ott még él. Így még igen. Nem tudom, hol visz ez a járat, mint hogyha erre múltkor nem lettünk volna. Hát, Isten igazából fogalmam sincs. Csodál itt kapott. Nice. Ez ugyanoda hozott, gyerekek. Ahogy én látom, a falba egyenlő. Mert itt úgy dönt, hogy ki jön. Na, ugyanoda itt. Jajjajjajjajjaj. Csak nem sikerült eltalálnom. Azért is jók ezek a barlangok, mert lehet kapni ilyen térképeket. Is annyi. A növérnek is. Köpte magát. Hol van? Benne a falban. Természetesen. Én vagyok ennyire noob, vagy a játék nem hajlandó beadni? Itt vagy. Macska szemét. Oké. Van egy drop, azt tuti. Van a szedő. Köszi. Erre vágytam. Ez volt életem álma. De ne vér a falba, de jó is az. Azért meg tudod harapni, hál' Isten. Menjen. Tetszett. Nem, ez a barlang nem a kék obinával, hanem ez lenn van a jobb alsó sarokba. Itt vagyunk lent. Innen.
Ki sem vettem észre, hogy ez kijött. De imádom, amikor a falból bugoltak elő. Van a kék obinális egg, csak vízbe kell beúszni. Na, nézzük majd azt is. És ellen azt véletlenül nem tudod, a nótok ugyanúgy vannak a barlangokban, mint a másikban? Ugyanúgy 3 nót van egy barlangban? Ott a piros top. Azt nem halt meg? Az igen. És még mindig nem. Kemény vagy hal. Mondjuk. Ups! Itt egy szikla. Szerencsére nem üt nagyokat, csak a kővel. Mint megtalálhatatlan, hát az tök jó. És ugyanaz a 3 van, mint a másikban volt? Ugyanott, gyakorlatilag? De ha igen, akkor egynek valahogy itt kell lent lennie, amit múltkor nem találtam meg. Olyan már meg... Édes ez a szikla egyáltalán. Valahogy kell lennie egynek a földéken. Vagy itt, vagy pedig lent a... Igen. Ott lent az artefaktnál. De itt konkrétan nem látom. Ha lenne, akkor itt kéne lennie valahol valami. Egy ugye volt a sárkányverem alján is egy barlangban, ezt már megtaláltuk az előző live-ban. Fölmegyünk. Oké. Így volt, ugye? De növéreket kéne kiszedni. De jó jönni polimert farmolni. Hogy innen ezt már nem fogja beadni. Tetszik. Igazán. Oké. Oké. Kell rakodnom a cicába, mert igen nehéz. Ó, kaptunk is egy térképet. Primitive Electric Prod. Nagyon hasznos.
tetszik, hogy beadja amúgy. Jól nézhet. Hello, buddy! Jöttél ilyen vérezni? Jössz. Vannak. Hát akkor... Jó, nem. Ezek mindenhol ott vannak, hihetetlen komolyan. Közben nézelődik körbe, hát valami átkozó élet. Csak 25-esek gyorsan van. Hát tiszta vér vagy. Hát nem tudom igazából, ezen nem látszik a véres szerintem. Really? Komolyan? Gyere akkor. Gyere, téged is megeszlek. Nem lesz mit tudunk ezektől. Hát ugye ezért hoztam magammal a cicát. De a cica az mégiscsak cica, gyerekek. Szeretnék meghalni? Szeretném, hogy meghalj. Boldog lennék, meghalnék. Tudom, mitől függ, hogy néha mennyit sebez amúgy. Mindig más. Igen, tudom, de ennyire nem muszáj bejönni lánc vagy barlangba. Lehet a nagyokat is farmolni kint. Azokat nehezebb megölni. Ezek ellen a rakéta egyébként nagyon jó. Halljál már meg! Mennyi HP van? Belemehetően voltak. Én csak tudom szedni? Nem fogom élvezni. Átvány, de nevért. Átnám is. Itt van fönt az artefakt. Itt az semmi. Videó se külön sokan érdekel.
Köszönöm. Itt van fent az artifa. Itt nincs nót. Viszem el... de elviszem, kiállítunk egyet. Igaz, ez rá egyetlen sokat, ezt nem tudom. Még amit tudom, hogy jó ellene az a tech puska. Ott még működni szokott ezek ellen a kő izék ellen. Itt kell lennie egy Note-nak. Pillanat, azt mondja, hogy... Mi most? Mert rossz helyen nézem, basszus. 79, 82... Ruins of Nosti barlang, ugye? Ez az 78-8-81-9. Software record 4, Ruins of Nosti in corner just before the artifact. Fordi 70. 78-8-81-9. Valahogy kell lenni. Vagytok még? Igen. 90 erre lesz. Ez really? Megint fölkelt egy ilyen kő. Egyszerűen hihetetlen, komolyan. Minden sarkon fekszik egy ilyen. Itt nem akarják, hogy én itt megtaláljam a nótot. Olyan sokat csapodom, hogy a cicálán, néha meg hol is voltam. De nem értem, nem kilőjük. Ott van 1-9. Ellen. Ennek a nótnak valahol itt kéne lennie, nem? De itt nincs. Ez akkor így mi?
Nézem, hogy... Ez kín lesz mégiscsak. Nem berakták a barlangba. Mert itt meg azt írja, hogy 79-83-4, de ez egy kinti rész. Vagy hát nem tudom. 79-1-83-4. És itt nem lehet beljebb menni, haver. Csak mondom. Nincs kapu se semmi. Ezzel lehet, hogy feleslegesen jöttem be. Nem is írja, hogy... Pedig ez már asás elvileg. Azt mondja, hogy ez bent van, igen. De ez kint lesz az a note. Akkor viszont azon változtattak. Mint eljelzi. Akkor lehet, hogy barlangonként csak egy lenne. Na, állítok, megnézem a többit is. Gyorsan. Minden barlangban volt 3 note. Nagyságrendileg, ahogy elnézem, csak egy lesz mindegyikbe. Hát akkor ez így nagyon easy lesz. Rosszabbra számítottam őszintén szólva, arra számítottam, hogy lesz itt vagy, mit tudja én, egy 6 note, amit barlangból kell összekaparni, de hát akkor nem. Egy artefaktum, köszönjük. Ez kint lesz ez a note. Hál' Isten, hogy minden visszaszpónolt. Így lelövöldözhetem őket újra. Igen, már látom. Rossz mapot néztem aztán. Mert én ugye az asésat néztem. Ups. Pont kibocsolta. Toka, úgy milyen kapott. Na megyünk is ki. És hát akkor sárkánnyal fogunk tovább menni. Így fogjuk őket keresgélni. Az úgy össze is csuklott. Nice. Viszont ezen változtattak a másikhoz képest. Nem bánom őszintén szólva, mert inkább belemegyünk a barlangba már.
bele a közepébe, azt éreztétek, remélem. Aztán van állat. Egy már magadnak repülő mantis. Kicsit nehéz lett a citus. Jó, hát, hogy akkor csak kifutunk. Menjetek előlem! Az a mantis is repül. Picit bugosak a mantiszok, úgy látom. Fölfelé. Minden fölfelé. Cicus egy picit. Cicus is egy picit bugos. Vagy van sötét, van egy-két helyen. Már előlem. Ki kellett, azt előöldösszük. Ezek a foltok, amik így néha bevillannak. Elég idegesítő. Jesus Christ. Egy fazol a szucsusz. Beci. Elrakhatom végre a cicát? Kaptunk még egy térképet. Nem király. Nem így, hogy sokra mennénk vele mi. Kell várnunk, amíg engedélyek. Na, akkor viszont úgy fogunk menni. 79, 1, 63, 1. 83, 4, bocsánat. 3, 4, sikány van. Mondjuk igaz, ide nem is kell GPS. Valahogy kint lesz a sivatagban, a francba. Megrendelek itt. Na, ott is van. Eureka! At last! Found signs of human life. This afternoon I came across a fresh series of footprints, some from humans and some from, what I assume, are large beasts of burden. I cannot be sure who made them, or how civilized they may be, but neither can I afford to be too particular in my choice of saviors. Whoever they are, I must track them down immediately. As soon as I gather my strength, I shall pursue my quarry with the utmost haste and vigor. The tale of the brilliant and impeccably groomed Sir Edmund Rockwell shall not end this day. Rájöbbeszük egy picit. Én vagyok a gyerekek? Ahol elvileg ki lehet kapcsolni azt, hogy ez ne pofászan itt nekem. Sorry. Mindegy. Nem tudom, hogy. Nekem a velem felé lesz, vagy jól emlékszem, talán 3 vagy 4 is. Lesz egy pár. Most meg fogom jelölni a mapon, ugyanis ez is van már végre jelölős map. Meg fogom jelölni a mapon, amik megvannak. És ugye itt van térképen kordi, úgyhogy az alapján lehet menni. 76, 9, 78, 8.
ott egy harang a tetején? Vagy ez mi az Isten akar lenni? Köszönjük, felügetjük. After I stopped the bugs from ransacking that whistle stop, I guess I thought maybe I'd found a place worth building up into something. That's when the witch piped up to tell us why it wasn't worth getting attached to no place there. Oh no, why? Said she and her friends had a regular boom town going across the desert that got blown to heck by something in the sky. She offered to fly us to see the ruins for ourselves. Not sure why I let the professor and the doc talk me into that. Tök jók lettek ezek az új nótok. Itt innen. Kösz. Be vannak egyébként jelölve ezek a nótok is már az új térképen. 76.9, 77.9. Itt lesz nem messze. Ott is van. Köszi. Még itt megvan. Még lesz itt 2 valahol. 77.3. 77.2. Az igen. Ott a vágó. Van. Köszönjük. Illetve van itt még egy. Ez pedig a 77.6, 75.9. Picit odébb van. Javar, itt lesz valahol. Gána. Ilyen kis ládikót kell keresni. Ott van bent. De hol eldugták amúgy ezeket? Well, I found a new best mate. The little fuzzball isn't exactly what I meant, but I'll take her. I've dubbed her species Na akkor. small, cuddly little herbivores, and as far as I can tell, taming one has no practical use. I just couldn't let her starve to death, though. I guess all this rubbish with golems and wyverns has squelched what was left of my scientific instinct to leave nature to nature. At least we provide each other with a little warmth at night, and her antics have helped to keep my spirits up. I suppose I'll need to give her a name. Hát így akkor ezeket tök gyorsan össze lehet szedni, gyerekek. Sok van belőlük, de gyorsan lehet haladni a nótozással. Mi ez? 85. 2, 68, 6. Azt gondolom, hogy itt lesz. Ja. Az még odébb van. Tehát benne várva fogadni velek. Mit itt van? It took time, but I finally pilfered enough supplies and tools to survive on my own. Loading them onto these camel-like beasts of burden was laborious, but the real trial was absconding with the artifacts. There is always someone watching the inner sanctum,
So I carefully studied the guard's shifts until I identified whose drink I had to spoil with my knockout serum. Even then, I acted with great haste and guile, for my heist will surely be discovered when the priests convene for their morning prayers. Alas, they will be too late. Sir Edmund Rockwell is always ahead of his foes, but not by a mere step. No. I'm miles and miles beyond their reach. Tudok rákattintani a Rockwellre se. Akarom jelölni azt is, hogy megvan. Tiszta gyorsan lehet ezekkel haladni. Na. Menjünk beljebb egy picit. Még hozzá 82, 64. Sokkal csak egy pöttyet. Lehet jobb is, hogyha nem szállok le. Csak rárepülök. If I'd ended up in this... Próbálunk valahogy szisztematikusan haladni. Bár mondjuk majdnem minden egyet meg tudom jelölni. They're a cross between a ceratops, a morellodon, and a camel. And the strangest part? There are places in its humps where you can stick a spigot and get clean drinking water. Sokan lettünk hirtelen. Tastes like piss, but not only is it safe, it doesn't even harm the morellotops. Definitely the result of genetic engineering. But I knew that, didn't I? It's time to get to the why. Maybe studying the creatures here with my new perspective will yield some insight. Itt leszünk. Végre nem az van, hogy oda megyek, rásétálok, hello, hanem le kell szállni, be kell menni. Egy ilyen apróság. Morellotops dromedarius seems to be a relative. Morellotops. Köszönjük. Which in itself is rather strange. On top of that, it has developed the ability to store water in its humps like a camel. This makes it a critical part of the desert's food chain, as it provides predators with both food and hydration. When survivors discovered how to tap into the water in the morellotops' humps without harming it, the docile creature became the desert's essential pack animal. Not only can it carry a good amount of weight, but it can provide survivors with a large mobile water source that can mean the difference between life and death on any given journey. Recommend taking one into combat. However, so long as survivors don't forget to let morellotops stop by a well every now and then, they will find the creature an invaluable companion. 83, 38, 4. Jó, odébb lesz még. Valahogy lesz. Ilyen kis... Aha. Ugye, esetleg nem tudná ezzel a gombbal be lehet kapcsolni, hogy kiírja, hogy mit jelent az az aktuális note. Úgyhogy, és akkor el lehet olvasni őket. Elmondják az árknak a sztoriait mapolókra. 85, 37. Lesz egy.
most? I can't believe it. Wally spotted someone wandering in the desert the other day, and it turned out to be none other than... holding me captive and sought to negotiate my release. That led him to the cave, and eventually he wound up here. Awfully sweet of him to go through all that trouble for my sake. Strangely, Wally claims that she saw a portal open up far away from her territory shortly before mine did. I guess that was Rockwell's, though Wally arrived at the scene too late to track him. Rockwell theorized that the portals may have taken us through time as well as space. Considering my present company, I'm inclined to agree with him. Kéne megölni azt a skorpiót. Tartok tőle, hogy be fog agrózni. Hogy jutok ide be? Ott lesz benne a Note valahol. Ne vigyetek már innen! Így. Itt van. Mehetünk a Manticore-szobor felé. Ez itt egy kicsit távolabb tőle, itt egy ilyen kieső ott a fáknál. Nagyjából. Tök könnyű egyébként megtalálni a Note-okat, mert ugye mindegyiknél van egy ilyen kis építmény, vagy rom. Kinek hogy tetszik. Jó, ez már megvan. Meg is jelöltem, és elvileg itt az arénában lesz, vagy 3-4. Vagy van egy 65-7, 15-3-nál. 85-7, bocsánat. Mi és éget beszélek néha. Az elektromos villany, ez nem érdekel. Van? Itt lesz a Főnix is valahol. Tehát 3-14. Van. Ez nem jött be. De a keselyük is rohadják meg. Nincs 8, 3, 14.
Among the most Lesz itt mellette még egy is valahol, picit kijebb. which have been told through generations. These myths have often changed through the passing of time, but one constant is the belief that fire represents cleansing and renewal. The phoenix embodies this process through its everlasting cycle of death and renewal. Extreme heat waves in the desert seem to initiate the rise of the phoenix, while the end of this so-called superheat precipitated the creature's reversion into ashes. While the phoenix seems ambivalent to most wildlife, if provoked, its ferocity is evident in its ability to set targets aflame with a single bite. Attempting to pacify a phoenix is, quite literally, playing with fire. The phoenix must be continually set ablaze in order to be tamed. I've seen many turned into dust and ash in the attempt. After it has been pacified, the phoenix will regain its vitality when it is aflame. Although its compact size prevents the phoenix from being ridden, its aggressive inflaming has proved to be invaluable in battle. Plus, it can quickly roast up tasty cooked meat and refine raw ores at any time as a living furnace. Ott van, basszus. Szóval eldobták. I must say, nothing Well, quite like a desolate wasteland. As a strapping young lad, I could have survived alone in this desert for years. Why, on one occasion, I fought off a Bengal tiger with naught but an empty flask and my favourite pipe. With this makeshift spear, the beasts of this land would never have a prayer. Yet in my old age, I can feel this damnable sun sapping my strength with every minute I spend under its unforgiving gaze. Each day I cover less ground than the day before. I must find civilization soon, no matter how primitive. Without the right tools and supplies, I fear that this expedition will be incredibly short-lived. Esetleg 66-4. Tizenhárom, 5. Picit el. Beszorol. Vagy fönt. Megnézzük följebb is. I don't know what kind. Okay. Isn't one of them. Yet that was exactly what I heard when I finally let myself collapse and started flinging every obscenity I could think of at this damned mountain. The bemused laughter of an old woman. Wali al-Aswad is definitely no guardian angel. She was quick to dismiss those particular rumors with remarks about how the gods have abandoned this wretched place. As long as I avoided that subject, though, she's welcomed my questions with surprising warmth, though often enigmatically. I have a feeling that I'll need to be patient with her. Sétálni akarok. 83, 6, 14, 5. Without warning, a sandstorm kicked up. I'm talking howling wind, lightning had me going in circles, trying like heck to find a place to hide. Thought I was done for when Humpty dropped dead on me.
until I spotted a cave that looked like the promised land. Poor Humpty. I tripped over a bunch of eggs lying around inside and thought I'd hit the jackpot. And that's when Mama, an honest-to-gosh dragon, turned up. Oh no! She was none too happy about me scrambling up her babies. Bet you barely got out of that one without becoming her breakfast. No scrambled Bob on the menu that day. Na hát ez nagyon jó. Na, tovább a jó kis mese után, esti mese után. 82, 9, 16. Milyen? Befejeztétek? Kösz. Valahogy itt kell bent lenni. Milyen? Jesus Christ, de megjöttem, bocsánat. Klasszik, köszönöm szépen a feliratkozást. Nálam ugye nem volt előtte az OB-s, és így váratlanul ért azért. Na, most hogy ezen túl vagyunk. Ugyan innen. Kell valahol lenni egy hálnanótnak. Tetszik ez a romos romos cucc. Így megcsinálták ezeket. Nem olyan könnyű azért megtalálni egy note-ot. Jó, eldugták őket végre. Vagy hát nem is az, hogy eldugták őket, hanem normális helyet csináltak nekik inkább. Itt van. The silver tongue prevailed once again. After spending far too long watching the burning phoenix enslave and decimate hapless caravans and villages, I have convinced Timur to test his might against the guardian of the obelisk. I admit, I am somewhat anxious. Timur is not the commander that Mr. Nerva was, and should he fall, I shall fall with him. Yet I have little choice, and the rewards of success are worth the risk. With the obelisks, the starlit sanctuary, and that precious ore shall be the foundation of my legacy as a scientist, gentleman, and explorer. I am sure of it. I found it! Köszönjük. Of that same mysterious ore from the sanctuary. That fearsome beast must have been guarding it. Thank the heavens for Timur and his berserk savagery. When he leapt from the back of his wyvern, I thought he was surely doomed. But the madman actually managed to grab hold of that monster's horns and many of his band did not survive the encounter, of course, but that was to be expected. Progress requires sacrifice. And whether those brutes knew it or not, their deaths have helped humanity leap into the future. 82-12. Sokat nem kéne mennünk amúgy. Itt konkrétan lesz egymás mellett majd 3. Egy itt lesz előttünk ebbe a várba. Menj már innen! Tetszett, hogy meggyulladtük. Itt lesz
messzebbre, itt is van. Ó, gyerekek, és itt visszatöltődik a staminánk. Ez is védelmi egy nyújt a hangvér ellen, ez tök jó. Egy földje. Nyolcat itt. A tornitra gondolsz ki. Those survivors Ezt menjük. in reptiles, spiny lizards. I believe that Moloch Sagittarius' closest relative is the Australian thorny devil, Moloch horridus. Besides the obvious gap in size, most of the differences between Moloch Sagittarius and its smaller relative lie in its thorns. Instead of being permanent parts of its skin, Moloch Sagittarius thorns are more like spines or quills that can be removed and regrown. In fact, it is even capable of arra leszek majd kíváncsi, hogy most összeszedem a note-okat, mindet, akkor vajon megkapom-e a plusz 15 karakterlevet. Pedig össze kell szedni a következő mapokon is. Its ranged attacks can wreak havoc in a pitched battle, particularly if other creatures are taking the enemy's attention. Additionally, Moloch Sagittarius is able to gather wood rather effectively, making it more than just an option for combat. Most egy picit többet megyünk, Once saddled, 78, it can be used as a workbench, allowing for a mobile crafting station. Reméljük lassan elmúl el a vihar. Most el kell jönni kifelé. Kis sárkány. Ott egy jobb. Oda megyünk a fákhoz. Na, nem alapjál király. Itt egy drop. Ott valami jót. Fogjuk rá. Olyan veszélyes. Biztos jól néz ki egyébként, ahogy elvonul a homokéval. Ahogy érkezik. Tanultunk. Confound contraptions. Despite my best efforts, I could make neither heads nor tails of the mysterious machine that brought me here. If only I still had that jittery, bespectacled assistant of mine from all those years ago. What was his name? Gerald? Gerald? The one that loved tinkering with the devices we'd salvaged from the arms of the island's less fortunate inhabitants. Good lad. The inscriptions he found on the inside of those little trinkets were where I first saw the word ark, as I recall. Shame about the incident with the consequences. Oops, if I still had his... Oh well. Stiff upper lip, Rockwell. Make the best of it. Következő az 63.6, 8,3. Lesz nagyjából. És van. Menjünk a sárkányveremhez. Az a Bob's Tall Tales 2, ez szerintem nekem megvan. Igen, de ezt megtaláltuk live-ba, az előzőbe, és az Oasis Award dossziét kéne még megtalálnunk. Az 59, 7, 15, 1, és ez valahol nem van a velemben. Pedig az, de nem biztos. Azt mondja, hogy 15, de nem kell lenni a verembe.
Méghozzá ugyanabban a barlangban, amikben a másik volt. Szerintem az itt leszaladtunk. Ha? A barlang. 59, 7, 15, 1. Itt lesz valahol. Messze se kell mennünk. Új. 59, 7, 15, 1. Megvan. 7 megvan. Arra kéne menni egy picit. Sanszos, hogy nem itt lesz még, hanem beljebb. Itt van. Megvan. Wow. Ezt jól eldugták. Ezt azért térkép nélkül megtalálni. Sok sikert mindenkinek. Igazából innen mehetünk is ki. Mind a kettő nót itt bent. De egy okkal megfordulunk valahogy ebbe a szűk valamibe. Majd tudod, az viszont már kint lesz. Csak lejjebb, egy kicsit kijjebb. Vagyis nem lejjebb, följebb, bocsánat. Itt lesz valami. Ez egy Helena nót. Éha, meg egy kukut. Milyen jó piros vagy. Mi alfa véletlenül? Láttátok, nem alfa? Nem mi? Eset. Uha. Nagyon véres már, de én is, az a baj. Jesus Christ. Ez rettenetesen erős. Kéne lesz adnom egy kis husit. Nem fogyott volna el a staminám, még meg is lehetett volna. Csak nem tudtam lekapni tűzzel, úgyhogy én igazán mertem cseszekedni már vele. De ez megint itt van mögötte, hát ez hihetetlen. Olyan. Érzitek, hogy amit előbb megettem a sarival az elhelyet.
Majd már meg! Ezt a rohadt, azért csak rám vert egyet. Hagyd meg! Elbújt. Kenguru ott maradt, kell a kenguru. Ja, rálövök, kajak. Úgy már nem. Mindjárt előgyünk megint. Most odébb megyünk. Basszus. Az a baj, olyan lassan száll le a sárkány. És ilyenkor meg már nem adja be, érted? Ezt a mocskot. Most van benned még kusi, akkor gyors hívelek rajta egy kicsit. Így gyerekek, ez nem sokat hagyott a saliból. De ugye azt nem szabad elfelejteni, hogy a... Én itt van. A sárkányon ugye nincsen szedől. Védelme csak a... Gyere föl! Gyere már föl! Istenért nem jön fel! De mi az, hogy nem kapja? Ne szórakozzunk már! A mocskot. Hál' Isten, be is sötétedett. Megint így van. Vaj, meg kell ölnöm. Már tiszta vér volt már, úgyhogy... Most megöljük. Gyere te, selejt. Mégis. De ez nagyon erős, basszus. Szinte biztos vagyok benne, hogy az alfa. Na, ez egy sima deffer volt, érted? Jó, megvan. Most pedig megeszem a húsodat. Nem sok HP-t hagyott a sarinak. Köszönjük. Mástól nem tartok igazából itt ez a deffer ezen a pályán, ami ilyen brutál OP. Oké, na akkor sose találunk. Köszönjük. I guess she's just letting us catch up. However, she did say something interesting when we were recounting Nerva's ambitions for the island. This place would never allow anyone to master it, she said. And when I asked her to explain it, she told me that the great city to the southeast was destroyed by the obelisk itself. Now it's just conjecture, but it's interesting to think about. Could the curators of these stations be monitoring human behavior and clipping its wings should the survivors ever band together and fly too close to the sun? If each station represents a different group in a larger experiment, resetting human progress would make a lot of sense. It's a bit crazy. Yikes. Oda a húsot, HP-t adjon tőle a sari. Kösz. Tényleg, ahogy arra még kíváncsi vagyok. Bocsánat, pillanat. Aha, jó, meg is adta az állattémeket egyből. Nagyon király.
Jöttünk, de itt hol van ott? Jaj. Scientifically speaking, Egy dzserból. and plexus is an adorable little fuzz. Unfortunately, being harmless and lovable is inadequate as a defense mechanism in this wasteland, and that means Renopila is at the bottom of the food chain. It's an easy meal for predators and survivors alike, the latter of whom also value its hide. The locals refer to Renopila as a jerboa, but while it does look similar in some ways, it is clearly unrelated. The fact that it does not hop is a dead giveaway. In fact, while Renopila generally fits into the clade Glyres, it seems to share traits with both rodents. In addition to being the cutest little companion in the desert, hours of close study and or cuddling have taught me that Renopila has an instinctive understanding of this land's weather patterns. When the weather is about to change, Renopila will suddenly start behaving differently. So taming Renopila does have practical uses that can justify its perch upon one's shoulder. Not that I need justification, but I'll take whatever excuse I can get. Olyan sűrűn vannak egymás után, hogy... Mondja, hogy az állom. 12, az csak ez lehet. Gondolom, hogy belül lesz. Milyen nót ez? Ellen. Be lehet jutni? Haló? Honnan belül lesz? Ott van. In some ways, Köszönjük. at least then I wasn't conscripted into manual labor. Ugh, my whole body feels sore. I bet I wouldn't have to work if I were as adorable as Rada. The whole village is in love with her. I swear they spoil her like a furry little princess. Rockwell would be livid about this arrangement. I can just hear him ranting about treating scholars with propriety. Ezek ilyen... I hope the old Brit is doing well. Etalancucba vannak Maybe az when I've összes. broken this mystery wide open, I'll figure out a way to get him off the island. Ó, nincs We nálam can full discuss it all tudsz. over tea like old times. Baj van, itt fázik a karakter. Van nálam egy flakfejesetem, jó? Na, az igazi. Ugye leraktam a full cuccomat. Na, most valami ilyen nagy romhoz megyünk. Vagy hát legalábbis a map szerint, a kép szerint annak tűnik. Hát egy fokkal nagyobb, mint az eddigiek, ez tény. Kellene Note-okat keresünk. Ott lenne fent. Igazából a sivatagos résszel mindjárt végzünk. Hát jó, mindjárt. Baj, végigmenjünk előbb a sivatagon. I brushed that off as a coincidence, but soon after filling my water skins and setting off once more, she started acting skittish. I decided to find shelter just in case, and within minutes, light rainfall had turned into an electrical storm. I'll need to find more evidence to draw any firm conclusions, of course, but I wouldn't mind having a fuzzy little weather radar with me. You know, it's a little on the nose. A radar's not a bad name.
De. Békén. Itt egy óriás. Ott meg egy note. Like its island, the Draconis vipera that inhabit the aptly named dragon trenches are creatures straight out of European legend. Aside from size, the main difference between Draconis vipera and its larger cousin is that the former possesses only two legs, like an avian. Egyébként most töltöm meg egyet, olyan beleállt a sárkányom, sok HP-t hagyott, de meg döglött. Projectiles from a pair of glands inside its mouth. The nature of these projectiles is the color of Draconis scales. Some spit fire, while others unleash poisonous acid. Hány nót van meg? Most már elég sok, ugye most azért is álltam neki, mert most már megvan a manticore is. Manticore-os nót is, meg a manticore nótja is. A kiköszönés is. Úgyhogy haladunk. A sivatagot lassacskán kész van. The few creatures that it cannot immediately overpower, it can Jó, az amíg van egy pár. The ridges on its back form a natural saddle, to the point where many riders prefer to ride Draconis bareback. Rengeteg nót van a pályán. Indeed. However, Draconis vipera is too resilient to domesticate once it has become an adult. It must be raised from an egg if you wish to garner its loyalty. Good luck finding and stealing one of those, though. Mother wyverns are extremely hostile and will pursue egg thieves with a vengeance. If you somehow manage to acquire a wyvern egg, you'll then need to take down a thing. I'm definitely more prepared. The only threat amúgy ez nem lesz veszélyes ez a pálya. Also giant golems. I'm actually voltam a sárkányverembe is előtt. I think I even saw some app definitions. Barlangos nótok megvannak, a sárkányveremes nótok megvannak, boss nótjai megvannak, úgyhogy igazából többi az már csak ilyen röpködés. Now I miss sweets. The things I'd do to taste chocolate again. Ott nem veszélyes, nem is arra akarok menni, hanem arra. Ezt egy 2 live alatt szerintem simán le lehet nyomni. Szia, Inde! Megmutatom, ha gondolod, hogy hány nót van meg nekem most. Ha érdekel. Nemrég kezdtem egy 1,5 órája. Ide jöttem. 11, 84, 6. Salvation aim is profit's rest. After a proper meal and some time out of the sun, the makeshift fortress doesn't look half as grand as its name might imply. Yet when I first sighted its walls from across the dunes, it may as well have been El Dorado itself, so grateful was I to find it. Thus far, I have seen little of the inhabitants, but they seem a hospitable sort. I've been given food, shelter, and even a wet cloth to clean myself with. Quite generous of them, considering how scarce water is in these lands. Those robes seem more ceremonial than functional. Van már ez is ilyen rendes térkép, hogy meg tudod jelölni, hogyha egy nót megvan. És ez alapján tök jó lehet. Meg
tök gyorsan lehet szedni őket. Vagy mint kiderült, itt a barlangokban csak egy-egy note van. Ugye azokat mi összekapartuk már. Így Isten igazából abszolút nem egy veszélyes nótozás ezen a pályán. Közel is vannak egymáshoz. Itt konkrétan megyek egy kicsit és megint lesz egy. Errefelé. Ott. Szerintem ott. Itt. Oké, Zájános, csak azt nem tudom, hogy most, ha azokat nem lehet összeszedni, attól még a karakterlevet meg lehet kapni? Mert ugye jelenleg 15 szintet kaphatsz a nótokért összesen. Mert ezek az újfajta nótok is hoztak be plusz 5 szintet. És azért az úgy már nem lenne rossz a plusz 15 szint. Allowing it to grip objects and use tools, but it possesses a level of intelligence that is unrivaled among non-human species. I have even found clear patterns in the sounds Mpusa makes when communicating with its own kind, as though it is actually using some kind of dialect. I would love to study these interactions in depth, but observing Mpusa up close is extremely dangerous. Its size, intelligence, and ability to pounce on its prey from a great distance means that one could be quickly swarmed and killed upon detection. Caution is recommended. Though a dangerous task, successfully taming Mpusa allow it to wield melee weapons like spears or pikes in battle and use tools while harvesting resources. Ezért álltam neki én is. Mondjuk igazából mi meg végeztünk a mappal, szóval nótozás van, a vonatot fogjuk majd még megnézni valamikor, valamelyik nap. Aztán igazából mi inkább estésre meg Gen 2-re fogunk most koncentrálni, nagyjából amit center ki nem jön. Majd meglátjuk, hogy hányra leszünk. Mert hogy Gen 2-zünk egy kicsit. Összeszedtem. Nándi lesz, ezt biztosra mondta. Aztán, hogyha lesz Petro vagy Hannibal, vagy esetleg Angel, akkor nem nincsen kettőzni egy kicsit valószínű. De is haladnom kéne. Ezt akartam. Még egy kis izéje lesz. Na magadnak. Jó kis bogár. Hallott egy. De. Még ilyen kis vacaknak kéne lenni.
Sötétben elég észre köszönjük közben. Ott van. Ott a bogár. Mit beadta? El se hiszem, hogy beadta a bogárra a lövést. Általában esetek 99,99%-ában nem szokta. Hát mi majd csak csantától fogunk modolni, úgyhogy... Se nagyon. Ez mintha már meg lenne. Ez meg is van. Párat ugye már így, hogy lökkettünk a mapon, összeszedtünk. De Isten igazából nem sokat. Összeszedtem meg? Persze. Akkor jó. Na. Sivatagasokkal vajon meg is vagyunk amúgy. 3-4 darab lesz itt erre lefelé, és akkor... 2-t fent elhagytam, de azok ott a belső részen voltak. Azt majd idővel összeszedjük. Piros obinál van még nagyon-nagyon sok. Jó megyek. Vissza. Még 4 ide. Pont ide. Még egy finnyár retkes korcsok. Vákja. Jó. I remember now. Rider. Rather, the wyvern did. 2 legs means it's a wyvern. Struth, listen to me. Fighting to survive and still finding time for semantics. The rider was covered up too well to get a good look at them. Could it have been Mei Yin? No, that's stupid. I don't know if she's even alive. Much less in this desert with me. It would be just like her, though. To have tamed the meanest thing here so quickly. It's nice to pretend that a friend might be looking out for me, at least. We were sort of mates, right? Sort of. No. I could really use one right now. A friend, I mean. Minden sivatagban van. Ja, ott van. Biblia innen. Ez is megvan már, hogy látom. Ja.
nagyjából ide jövünk. És ki hogy halad ezzel a pályával? Hát meg ez is megvan. Tartok a bosszokkal és a többi. Van 9, ez lesz. Ezt még nem néztük. Ups. Na, így random kikapunk a játékon. Végre a játékból, nem tudom meg. Tudok már. Right there. Köszi. It's high time that I set some goals for this expedition. If I wander about aimlessly, then I'm sure to meet the same fate as poor Gerald. First, I shall find a local tribe, if for no other reason than to obtain a proper mount and supplies. Second, I simply must learn more about that strange metal that lined the walls of the sanctuary. Even with a cursory study, I could tell that it possesses wondrous properties. But where could I find more of it? Lefelé mennyi? Ott a vár. Itt lesz valahol. Na. Köszönjük. By sheer coincidence, I stumbled into another group of survivors today, and they didn't try to kill me or anything. If I didn't know how probability actually worked, I'd say that this recent string of good luck is the universe making up for sending me to the bloody desert in the first place. The caravanners were welcoming, and the creatures they ride are fascinating. They seem like dinosaurs, but they also appear to share some biology with camels. Unbelievable. These idol-worshipping ninnies replaced all their common ocean. Have years of oppressive heat completely addled their brains? I was finally allowed to see the monastery's inner sanctum, and lo and behold, there they were. Sitting upon an altar before a flock of protesting primitives were these glowing artifacts, just like the ones I had found in the caverns beneath the island. Yet, instead of making use of them, or even studying them, these half-wits are praying to them. The true value of those artifacts is completely lost on these simpletons. Sacred relics, indeed. Jöttünk egy picit. Egész 3. 8,7. Itt lesz valami följebb.
Fordítva 5,3, 8,7. Na? Jó, én vagyok. Picit beljebb. Rengeteg nót van egyébként még. Látnátok itt a mapot, hogy néz ki. Bár hát ugye meg tudjátok ti is nézni. Nyilván. Várj. 54, ez megvan. 48, ez itt volt valahol a csontváznál. Feledj. Ez nem valóban. My hunting skills are... Not that I was ever spectacular, but I feel like I'd graduated from smashing bugs with a rock at some point. At least I was thoroughly rewarded for my efforts. My hunch was spot on. These big green bastards are carrying drinkable water on their backs, and thank goodness for that. I may have never known if I'd killed a red one first, since those carry oil instead. Far less useful when you're dying of thirst, let me tell you. I may be fighting the inevitable, though. I'm still on foot, and still alone. Oh, definitely miss Athena. Valahogy tetve jól néz ki. Konkrétan bele van építve a hegybe. Menjünk bábe. Ez csak ennyi. After days of travel, De jól néz ki ettől függetlenül. Phoenix clan's compound, and while my former peers were shuffled to the slave pens, I stood before the clan's leader. I'd heard tales of the once great Tatar empires, though I had never travelled to their lands. By all appearances, Timur is cut from the same cloth as their fabled Khans. He was at once imperious and casual, questioning me with impatience from a throne of hide and bone. Naturally, he was impressed by my intellect and gentlemanly demeanour. Granted, he did not say so aloud, but I was escorted to a small private chamber instead of a cell. Surely, that says as much. Van. Akkor jó. Harmincöt 9, 68, 9. Hogy itt? Aha. Ráfordulunk az ellenségre. És előre.
terrible Köszönjük. But as it happened, I was not the first party to visit it that day. That honor belonged to the Burning Phoenix clan, a band of raiders that were plundering its storehouses and enslaving its surviving residents as I arrived. Naturally, the hoodlums fell upon me and stripped me of my valuables within minutes of my arrival. Ruffians! I managed to keep hold of my journal, but little else. This won't do, not at all. Then again, I was seeking out a tribe skilled in the art of violence. Perhaps I can turn this to my leszállás volt. Scutinphora putus Egy is csakbag. in two varieties, visually distinct only in the red or green markings on its exoskeleton. Biologically and behaviorally, they are practically the same. The only real difference between the two is the resource they gather in the expandable sacs on their backs. Scutinphora with green markings gather water, and Scutinphora with red markings gather oil. This unique ability makes Scutinphora a target for both the desert's natural predators and human survivors. Finding a green Scutinphora at the right time could prove to be life-saving, and survivors can use the At last. Nagyon sok The lesz guards egymás have moved me mellett. to a private cell, and while they have not divulged the reason for my transfer, I suspect that they took notice of my medical expertise. I caught them staring in my direction on several occasions as I Biztos worked. lesz. It seems the doctors are in high demand in these lands. I suppose that's no great surprise. The island was no different. No matter. While my skills in the realm of medicine are more in line with a field medic than a true physician, I shall continue to play the role as long as it serves me. Itt is van egy. Ja, igen, itt van ez. Hops, esik egy sárkány. Everything the system Köszönjük. met objective. The tests that aren't tests. Jó hangos. The hard resets it performs when it believes its subjects have grown stagnant or unruly. The new, increasingly fantastic creatures that it introduces to its ecosystems. Yes, even those pudgy, glowing lizard dogs. Look, they try their best, okay? The problem is that the system's purpose is not wholly static. The goalposts have moved. The bar has been raised. And now it is entirely out of the system's reach. As its purpose grows more unachievable and its errors pile up, the system grows more desperate. Its actions more erratic. These islands in the sky will become pits of madness. The chaos lurking in those cavernous depths will be the rule, not the exception. You must fix it before it reaches that point. By then, it will be too late. Ez a sanszos, hogy ott lent lesz valahol. Azt mondja, hogy arra kéne még mennünk egy picit. Valahol lent a következő. Kösz. Egész 31,1 51,8. Confounded weather. Not only did that sandstorm separate me from my steed, but when it cleared, I was beset upon my... Oh, she put on quite the act, spouting all sorts of nonsense about how good it was to see me.
Rubbish. I see right through her ruse. I am certain that she is after my Edmundium. The only reason she has not simply looted it from my corpse is that she requires my superior intellect to understand it. Well, two can play this game, Miss Walker. I can fill the role of the benign old scientist for a time, but I shall not be betrayed again. Látni. I have turned back north. Contact with some of the natives. It is a risk, as I cannot be sure how many bumbling savages are under the sway of that ludicrous obelisk-worshipping cult. But it is also the only region that I definitively know is occupied. I do not have much to offer in exchange for their aid, that I can negotiate an alliance with at least one of this Ark's tribes. I was at the center of the island's diplomatic disputes for years, after all. Why, I am a seasoned, silver-tongued negotiator. Surely I can coax a partnership out of these primitive desert dwellers. Így, de szerintem pont alattunk lesz. Még egy jelölő. Sok. Na, ez olyan, mintha barlangos lenne amúgy. Idáig elnyúlhatna a középső barlang. Kétlem. Olyan, mint hogyha egy barlangban lenne bent. De miféle barlangban? Hát itt valahogy barlang. Despite my limited tests on the Edmundium, based on my observations, a typical forge may not be enough to smelt a sample of Edmundium ore into any sort of usable ingot. I suspect that it has extremely strong metallic bonds, and therefore a much higher melting point than any conventional metallic element. I must find a proper base of operations where I can run more extensive experiments. I mustn't be overeager, however. I have limited samples and... Drat! I shall have to ruminate on this later. A sandstorm may be brewing and I have no desire to be caught in it. 3, 2, 12, 9. 9, 3, basszus.
Kezdek fáradni. Ott van. Ott van. Van itt még egy is, csak... That seems commonplace. As the scout had so eloquently put, the rocks were indeed alive. Alive and in the shape of a massive bipedal golem and exceedingly angry. I was too shocked to scatter like the others when it charged. Nem, ez volt az. And for a moment, I was certain that I would die. Then something even more ludicrous happened. Melyik volt? Lightning crashed into the golem. But it didn't come from the sky. It came from the mouth of a bloody dragon. I don't recall much else. Fear and és a másik mi volt? 17. Az nincs meg. Van 3, 2, 52. Hol van Note? Lehet, hogy lent lesz még. Még rájött. Jól eldobták, gyerekek. Ott lesz fenn. Jól elrúgták, hogy ne mondjak. 135 Note és 13 dosszié van egyébként, kitérni kell. Nem kevés. És igen, most a 135-ből a térkép szerint 60 van meg, a dossziéból pedig 8-13-ból. I deal in empirical evidence, and that means nothing about Wali is certain until I can meet them. I won't forget this village's kindness, especially after granting me a morella tops and supplies for my journey. But this is why I'm here, to find answers. Itt fent még van 2. Ilyen, illetve 3 még itt a jobb oldalt elmaradt. Ezeket még mindenképpen összekaparjuk. $16, 2, 56, 7. Tömegsír lesz itt. Innen. Összeszedtem? Most ezért írtattam ki mindent. Ez a... Várjátok, még 2 van. A 8-as, igen.
Másik meg... Egy Helena lesz. 16, ez 16. Lesz gyakorlatilag a kis kuckóba. Tizenhat, poplámat 7. Odébb. Ja, ott van. My hopes at the village were unfounded, and I think we were all wondering if this morning's sunrise would be our last. Despite all my practice, my rifle felt hands as the swarm advanced. Fortunately, they weren't our only visitors. The villagers erupted in cheers as lightning and fire tore through the advancing insects from above. Some chanted a name, Wali al-Aswad. The rider, still hidden behind black robes, didn't acknowledge the ovation. With swift efficiency, their small flight of wyverns decimated the mantis swarm and made for the horizon. Wali al-Aswad. I need to meet this person, if only to thank them. Lesz a vulture. Érdekes lejű. Hey, gyere! Menj rá! Jó? Torgos Arkham, Torgos Turkiliotis, and Torgos negavensis, commonly called lappet-faced vultures, which are native to the sands of the Sahara, Sahel, and Negev deserts. Like them, it is a carrion bird that feeds on decaying corpses of other animals, and is only aggressive when defending its meal. As such, survivors should take note when they see groups of Torgos Arkham circling above. Or a bloody battle may be somewhere below. Despite its impressive wingspan, Torgos Arkham is not suitable as a pack animal, and is surprisingly light. Some survivors have even been known to keep a tame Torgos Arkham perched on their shoulder. Interestingly, Torgos Arkham is capable of storing raw meat in a separate stomach where it will decay at a slower rate. Tribes could, in theory, utilize this feature to preserve meat for recipes. Igen, ajándékban ez a kis váza lesz. Meg kell találni, hogy hol van. Na, hát most vagyunk durván a felénél. És 67 van meg a 135-ből. 9-13, úgyhogy már picit el is hagytuk a felét amúgy. Kérdés, menjünk még tovább egy kicsit? Egy fél órát. Van még kedvetek? Vagy folytassuk majd valamelyik nap. Nézem, hogy hogyan vannak itt a mapon. Vagy igen, elszórtam van. Össze-vissza. Sehol senki? Te függ, meddig bírom.
Én sokáig bírom hozzá, nincsen probléma. Hát, mondjuk, hogy még max. Egy órát. Hát megint, ha csenkettőzünk, akkor arra azért készülgetni is kell. Jó, akkor viszont tartok egy 2 perc szünetet, jó? Aztán utána akkor még itt ezt a felső részt összeszedjük. Itt amúgy egyébként nincs sok. Meg hát nincs annyira sok, mondjuk egy olyan 20-25 darab. Na, akkor mindjárt jövök, aztán folytatjuk. Megjöttem. Na lássuk. Még arra gondoltam, hogy ezeket a bobos cuccokat összeszedhetnénk, csak az a baj, hogy nem tudom, hogy azok pontosan hol vannak. Követ kérem, hát találtok olyat. Na, találtam is egyet, viszont találtam egy default dossziét is. Összeszedjük először azt. Itt van, is nem messze. 18.1, 46.2. Hallottak egyébként rendesen?
Nem akarok kiabálni, mert itt a szomszédban már alszanak. Ha nem hallatok rendesen, akkor szóljatok. Itt. Ott van. Ott egy pár farkas kapnak is hallom. Cicus. Van még valami? Még egy is. Na, hallgatnak. Oké. Bebújunk ide a sarokba. Köszönjük. És akkor elmegyünk egy ilyen bokcélzás cuccél. It shares some similarities to some segmented worms, namely the aquatic Unus aphroditois. But its biology doesn't seem consistent with other members of the annelid phylum. However, the death part of its name could not be more spot on. Korkoi is without question the apex predator of this desert. It will devour anything that dares to set foot in the endless dunes, regardless of size or ferocity. Korkoi spends most of its time burrowed beneath the desert sands, exploding to the surface only to devour its prey in a single bite. The only chance of surviving a Korkoi attack is if its initial lunge misses, as it's momentarily immobile afterwards. Theoretically, that could provide a brief opportunity to escape its territory. I wouldn't count on such luck, though. Attempting to tame Korkoi will almost certainly result in failure, and a very painful death. Any survivors in this desert should avoid Korkoi territory at all costs. Oh, lesz. 19.5, nem még picit adék 23. Ott van. Van itt egy cica. Right about when I'd almost given up hope, I spotted little Miss Professor again. Somehow she'd wound up in that dust patch with me, which probably meant that the doc was around someplace too. Bet she was glad to see you. Of course, yeah. But now I had someone else to look after, which can be, you know, exhausting. But before I could come up with a plan to save us, this crazy desert witch showed up with a dragon. Mi hiányzik még ebből? 2, 4, 6 darab. Meg kéne keresni, és akkor meglátnánk, hogy elég ezeket itt most így összegyűjteni, vagy kell a többi map is. Majd. Really? Menj már magadnak, macska! Megkeresem gyorsan ezeket. Vagyis hát a következőt. Meg is van. Összeszedjük ezeket a bobos cuccokat. Mert ugye ezeket, hogyha összeszedjük, ez ad elvileg plusz 5 karakterlevelt. És kíváncsi vagyok, hogyha most itt összeszedjük ezeket, meg megvan a 2 islandes, akkor odaadja ezt az 5 karakterlevelt. 39,9, 30,5.
Mert ebből akkor kiderül az is, hogyha itt most összeszedjük az összes nódot, leszámítva, hát mondjuk az a baj, itt van ugye az a Helena skines, amit nem tudunk. Nem tudom, mert ugye a másik játékban össze kellett szedni mindet. Ott csak akkor adta oda a karakterlevelet, ha megvolt mind az összes nód. Gondolom, hogy lesz folytatása a Operation is, meg a többi mapon is. Mindjárt kiderül, 6 darabot kell még ebből összevadászni. Sikon. Egy juti. 39. Jelen. Sok fa. 60. Mondom. That dragon witch sure seemed glad I came along when I did. Turned out her town needed a new sheriff, on account of the giant bugs that kept attacking the place. What's a sheriff? Someone who'd protect regular townsfolk, whether it was from rustlers, bandits, or, in this case, bug monsters. I didn't have much of a choice, so I let the witch pin a star on me and set me up with a trusty six-shooter. Nagyon jól megcsinálták amúgy ezeket. Ugye ez az Animated Series-hez készültek ezek. Tök jól meg vannak csinálva. Keresem a következőt. Itt van, ez a 10-es, van 10-es. Illetve volt az utolsó, amit a izébe értékelt. Explorer note-ok között. Na mindegy, meglátjuk. Ez 10-esnek írja, amit most találtam. 54, 3, 34, 3 egyébként. Nagyon sokat nem is kell mennünk. Ebből itt lesz valahol. Telibe rászálltam. After seeing them ruins up close for myself, we decided it probably was time for us to mosey along. We were saying our goodbyes when that thing dropped in. The witch called it a manticore, or maybe a manticlops. Anyway, whatever you want to call it. It caused a real ruckus. I like to think we made it sorry for messing with us. But I must have been knocked upside the head during our tussle, because I don't remember the next part so good. Somehow, I was tumbling through the sky again, heading elsewhere in a hurry. Hát, ez tök jó. Ó, gyerekek, tényleg van még egy barlang. Piros obeliszknél ráadásul, és ott van 2 is ezekből a cuccokból. Amit látom. Menjünk, megnézzük ezt a barlangot. Ott van a Fazoraszúcsnak és a dosszéja. Hát, hogy rosszul láttam, és csak egy ilyen izé van ott, de
Ott van a hazaleszokkoznak és a dossziéja. Hát azért nagyon kíváncsi lennék erre a barlangra. Látjátok? Cave-ent látszunk. Oasis Cave. 73.6, 40,1 millió a barlang bejárat. Azért ez komoly, hogy egy sivatagba a víz alatti barlang. Úgy kell beúszni. Majd látom. Remélem, hogy nem lesz benne semmilyen ragadozó. Macskával egyszerű lesz? Itt kell elvileg lemenni. De jó, hogy ez a kis retek még a sárkányra is agrózik. A halak kijutott kapoknál. El innen. Még valaki harmadszor. Köszönjük. És megvárjuk, amíg el tudjuk rakni a salit. Még nem. Nézegetek körbe, hogy nem jön valami. Olyan rossz, hogy ezt nem lehet kikapcsolni. Nem akarom itt kihagyni, ott vannak a rexeink. Azokkal voltunk bosszozni. Tényleg ennyire sikerült a bosszozás? Jézusom, de sötét van, gyerekek, azt a mindenségét. Remélem elég lesz az oxigénum. Jesus Christ, itt mennyit kell úszni. Az Isten. Olyan. Nem elég az oxigénem. Nem lehet fölmenni sehol se. De a Note-ok kétlem, hogy víz alatt lennének. Várjatok. Víz alatt van. Na, hogy holnapra rakták? Hát jó. Esik. Valahol ki kell tudni menni. Még tovább kéne úszni lent. Van egy ötletem. Ezt így nem tudjuk megcsinálni, viszont hazaugrunk gyorsan, és hozunk búvárcuccot. Hát van otthon elvileg. Az alap oxigénnel nem megy, viszont elvileg otthon van palackuk is. Nem gondoltam volna, hogy Scorched ilyenekre lesz szükség. Egyébként. Elvileg otthon van palack is, meg végetalap is. Hazamegyünk gyorsan ilyenekét. De most már nagyon kíváncsi vagyok. Gondolom ti is.
Nagyon jónak tűnik ez a kis barlang itt. De ez egyébként a térkép, hogy elég sokat kell beúszni. Úgyhogy jó. Mendi szokás szerint lehagyta a sariát. Van szkubatank. Ez jó lesz. Viszünk egy maszkot is. Hát, katya az nem kell. Egy flippert jól valahol találunk. Pontosan, hogy hol kell menni. Valami piros, ugye? Térképpen kavar. Sincs jelentősége. Scorched elframbizolti barlang. Kiégetős. Kíváncsi leszek, milyen a barlangokat amúgy az árkosok mindig nagyon szépen megcsinálják. Kifejezetten szépen. Azon csodálkoztam, hogy azt hiszem a templomos barlangban volt az aranykéz, ha jól emlékszem, és most nem láttuk. Vakuk volt. Mindjárt jobban látom. Menjetek már halak. Igen, igen. Pár gyönyörű barlang. Úristen, mennyit kell úszni, Jézus úristen. Úgyhogy nem lesznek állatok. Mi volt? Hallom. Ez ilyen farkas hang volt. Vagy úgy kéne leszállnunk. Ide mindenképpen kidobom a macskát. A kérdés, hogy kidobom a macskát.
mások vannak itt benne. A többi az a falban van. De furcsán ülök a macskán. Azt a rohadt, hát mi ez a víz alatti világ? Gyerekek, jöjjön a vér. Azt a mindenségit. Hát zavart, hogy én ültem rajta. Apró. Vagy... Nem akart. Ott gyangolna. Mi a... Mi a... Mit kerestek itt angolnák? Hagyjuk már hülyeséget. Scorched angolna, gyerekek. Halnátok. Díjaznám. What the... Azt a rohadt. Ezt meg fogom mutatni a srácoknak. Ez brutál jól néz ki. Basszus. Hát én erről miért nem tudtam? Hát mi ez a hely? Azt a mindenségét. Ez nagyon beteg. Itt elvileg 2 van. Note van bent, ha minden igaz. Ha? Szépen elviszálltam, jó van. Agrózik szerintem. Nem. Mi? Ideje leesni. És rendes egy. Egy nagy szintű állatok, az tény. Hol lehet lemenni? Hopp! Köszönjük! Ez jó volt. Tetszett. Le kell egyáltalán mennem. Adtál. Hol vagy? Le tudok egyáltalán menni? Hogy föl tudok jönni? Hát mondjuk Tilával föl kéne tudnom jönni, nem? Nem, megnézem, hogy van egyáltalán még itt bent rossz Note. Ez még szerintem itt van, ez a Poptails 1. Még nekem olyan, mint barlangban, de valami vitesésnél. Ez ugye 74, 1, 37, 9. 74, 1. Befelé kéne mennem, 37 kg. Ott lenne a vizesésnél. Így már el. Tud idegesítő ez a fa. Bocsánat, megvárom, hogy eltűnik a fa. Hát Tila tud mászni, csak néha bugos. Hát le lehet költözni, gyerekek. Itt mindent meg lehet találni. A húsi az életbe maradáshoz.
Jó van, egy életünk, egy halálunk, nem? Nem megyünk. Vagy kell találnunk egy izét. Tetszett? Az is itt van, amit mondasz? Ebbe a barlangba? Egy. Addig nem tudok lemenni. 31-8 se itt vannak, nem? Ajajajajajajaj, ez így nem jó, hogyha úszok. Itt vannak pirányák, meg angolnák. Itt nem szabad úszkálni. Az esésnél van az a lyuk. Na? Jó, akkor a vízeséseknél óvatosan megyünk. Sokkal egyre letek fönt. Tetszik, hogy a fától nem adja be. Most. Really? Kösz. Ez brutál szép ez a hely, gyerekek. Eszméletlen. Úgy baj, nem sok lőfelem van, nem gondoltam, hogy még volt barlangjászni. Souvenir Dire Wolf. Hello. Ott egy mantis. Vagyunk most. Valami vizekes ez elvégtelenetet. Kristályok bányászhatók? Ezt nem mondod komolyan. Vihar van egy barlangban. Ez mi? Hagyjad már hülyeséget. Ez nagyon beteg. Mi basszus. Cicicus. Ugye kidobom a sárkányt, komolyan mondom. Hát mekkora ez a barlang? Ezt méretlen. Hát azt mondtam, néha egy picit búgos a kifos. Nagyon beteg. Viharral a barlangban. Ez méretlen. Na? El kellett mozdulnod a selejt.
jól sejtem egyébként, hogy itt van bent az a nót, amit én keresek? Lőrik az utat magunknak. Ott egy kapró. Skorpió nem érdekel, de a kapró igen, mert leszed. Skorpió cicával fittak meg ezen. Azt a rohadt. Egy mant is. Hogy úszott. Vették a pirányból. Ott vannak az angolnál. Följebb. Vagy nem adja be, vagy már megdöglött. Nem adta be. Jó, van, hogy gyertek. Mindig van. Vízesés felett? Na jó, de melyik felett? Vízesés van itt, hogy... Itt kell lennie valahol szerintem. Legalábbis Kordi szerint. Itt lesz fölöttem, basszus. Tiszta terepet jelez. Sétálok bele valahol véletlenül, akkor nem itt lesz, hanem följebb. Csak itt marha észre kell felmenni. Na de ezt mondtam, hogy... Még nem annyira biztos, hogy ez itt fel fog menni a cicus. Hogy lees? Hogy lees? Rosszul leszek biztos. Legrosszabb esetben fölrepülök sárkánnyal, hát. És akkor nem meg. Bemenni a falon. Ugyanott vagyok.
lenne fönn, de oda hogy megyek föl? Mi? Nem is kellett volna eltűnnöm. Tök jó olyan volt, hogy itt a másikon. Oda kéne följutnunk a vizesés mögé. De hogyan? Fölmegy. Barlangban balra van. Na igen, ott lesz fönt a vizesés mögött. De biztos vagyok benne. Sőt, szerintem, hogy a távcsővel nézném, már látszódna is. Látszódni nem látszódik, de biztos vagyok benne, hogy ott lesz fönt. De hogy megyek föl? Ha? Szerintem megvan. Gyerekek, itt van elementál! De erről nem volt szó. Egy gondok adódtak. Hát ez nem volt betervezve. Hát mi van veled, gólem? Meghalt. És erre nem számítottam. Nem itt, hanem még mennem kell tovább, ugye? Mindig kéne. Jó. Megkerülné a izét? Szóval. Basszus. Van egy drop. Biztos nem fér be. Na, ez gáz. Érik. Oda kéne mennem. Jó az irány. Ide. Ott a gólemet kinyírta? Valamit nem kóser nekem.
A rossz felé mentem el szerintem. Ez meg visszavisz ugyanoda. Letem ezt a növényzetet, látok semmit. Ugyanott vagyok, ahonnan elindultam. Ajajaj, piranha. Tudok fölmenni. Csak én tudok fölmenni szegény citussal. De. Really? Na megint egy? De hol van? Szóval arra vagy. Ok, kösz, hello. Jajjaj, ez nem tetszett az a hang. De vagy kis szidő volt. Hát ott voltam előbb fent a bejáratnál, tudom, hogy merre kell menni. Az már megvan. Vagy alig van lőszerem is. Mindig föl kéne jutnom. Azt is elfelejtettem, hogy hol mentem föl. Fönn vagyok, ez oké. Itt volt a bejárat. Itt jöttünk be konkrétan. És itt most átmegyek a túloldalra. Oda. Okay. És oda kéne nekem följutni. De hogyan? Nem menjek oda föl. Nagy biztos föl lehet, de hogy? Akarját csinálni, hogy úgy csinálják meg, hogy ne lehessen fölmenni. Hát pérztica? Nem. Vaj. Jó, akkor innentől gyalog megyek. De nem apot? Oda kéne fölmennünk valahogy, de hogyan? Ezen gondolkodok. De csak deplinkukkal lehetne, nem? Tudok vele oda átugrani, ez a baj. Dobjam ki a sárkányt. Az a baj, innen nem ugrik akkor át a macska, hogy átmenjed.
A másik macska, hát még a másik macska se ugrana akkor át. Nem tudok átugrálni. Milyen a pipa illenne már, ha sárkánnyal mennék fel. Nálunk pedig nem igazán marad más, mert nem is látok oda felvezető utat sajnos. Mondanám, hogy fölmegyek oda, szemben. De onnan se lehet átmenni, az a baj. De nincs átjáró oda. Jó, nem tudom most ezzel az időt. De tudok ilyet csinálni egy barlangban. Hát... Tudok jobbat. Biztos vagyok benne, hogy itt van. Where was I? Oh yeah. Suddenly, I found myself smack in the middle of this scorching hot desert. No time to worry over how I ended up there or why. All I knew was I had to run for cover. Wasn't it too hot to be running around? Am I telling the story or are you? Sorry. Keep going. Anyway, yeah, it was too hot to run around like that, and I burnt myself out quick. I knew I was a goner, unless I could scrounge up something to drink, and pronto. Tudtam, hogy itt lesz fönt, de ezt itt nem lehet feljönni. Most nézzétek meg. Szóval konkrétan ott ugye, ahol a cicával nem tudta feljönni, ott lehetne egyedül ide felebickélni. Valahogy. De hogyan? Ja, hozod ide fel. Itt, mint hogyha lenne egy járat. Az baj, egy szart se látok. Ott nem lehet feljönni. Hát ide, gyerekek, ide csak grappling-hook. Máshogy esélytelen ide feljutni. Itt még el tudnám képzelni, hogy valami járat esetleg. Víz. Hallok, de nem ért, úgyhogy igazán szeretnék sokkal közelebb menni. De ide nem tudsz másképp feljönni. Vagy sárkány, vagy grappling hook. Vagy, hát nem is a sárkány, de valami repülő állat, vagy grappling hook. Más nincs. Végre van értelme az eszközöknek amúgy. Szóval most, hogyha nem lett volna nálam sárkány, ezt a note-ot nem szedem össze. Na jó. És igazából ez megvan. Felé. Nem már. Csak pivat. Beleragadtam a textúrába, érted? Na, nem kell. Megoldom a nélkül. Nem ma kezdtem.
Jó, felöltözünk, ezek a vaszkokat kidobálunk. Felöltözünk, és menjünk ki. Hogy? Kitöltöttünk a barlangból, még nekem is ekkor áttölt, hogyha jövök kifelé. Azért ez durva. Én meghalt, azt remélem, hogy nem lesz itt most egy kapró. Elég érdekes volt, na, itt ne mondjak. Mennyi hiányzik ebből a bobosztucból? 3? Aha. És egyik az ráadásul itt van mellettünk. 74-36-8-nál. Itt lesz. Szállj le! Csin. Itt lesz bent. Várj. After I had my fill of drinking from bug behinds, I decided to try for one of the camel lizards I saw waddling around that sand pit. It was probably an easier way to break the dumb beast than smacking him upside the head and force-feeding him. But that's what worked for me back on the island. Anyways, I guess I finally hit one in its noggin enough time for it to think we were pals. Aww. Reckon I'll spare you knowing how I figured out a way of drinking from those smelly humps. Ugh, nasty! Már most volt. Hát az a 10-es, az nem tudom, hogy miért volt 10-es amúgy. Mert nincs 10-es. Szóval itt konkrétan nincs 10-es. Itt sincs 10-es. Mindegy. Mondja, hogy... És akkor még 2 kell. Keresem gyorsan a következőt. Van a 8-as. Haton 9-4, 6-6-6. Kíváncsi vagyok erre, hogy ezt adja a karakterleveleket. Jesus Christ, volt egy kis lak. Jó dolog ide ez a sárkány. Valahol alattunk. Ott az épület lesz, azt szerintem. Big bug bandit reached for his pistol, but I had the quicker draw. A couple of his compadres
ladies tried to take revenge. Wasn't much of a fair fight. None of them so much as got a beat on me before I dropped all 4 of them in the dust with their pal. The rest of them scampered off. So I yelled to the ladies that it was safe to come out. And that's when old Doc Rockwell showed up again. Még egy kell. Van még egyébként másik barlang is? Van 7-es. 46. Mármint az artefaktosokon, illetve ezen kívül, ugye, amit előbb néztünk. Meg a vulkánoson kívül. Mert én 5 barlangról tudok így most már jelenleg. Még ezeken kívül barlang. Itt Scorched. Nem, hanem csak olyan, úgy amúgy van a barlang. Feltétlenül úgy, hogy most itt bármit is találni kell benne. És egyáltalán van-e még barlang ezeken kívül? Kell valahol venni. 56, 1, 4 volt. Kell lennie. Ott van. Már nem tudom, csak... Kányán nem könnyű hegyet mászni. Now that I was the law in that forsaken outpost, I could see I was gonna have to do a bit of pest control. So I called out the biggest bug and told them they best skedaddle before sundown, lest I commenced stepping on her. Now that I had the whole gang's attention, I backed up a few paces. Told the gang leader to slap leather. To do what? The figure of speech, darling. Means we're about to have us a good old-fashioned shootout. Megvan mind, és megadta a plusz 5 karakterlevelt. Nem tudom, hogy láttátok-e, amikor itt kiírta fönt. De ott van. All Bristol Tail Explorer Notes found plusz 5 max levels. Ez tök jó. Akkor lehet, hogy így is adadná. Bár, ugye ezt mondom még egyszer, hogyha... Vannak ugye ezek a Helena Note-ok. És ezeket jelenleg még nem lehet megtalálni, mert ugye ehhez mini Helena skin kéne. Ezek a glitchek úgymond. Úgyhogy, igen. De hát tök jó. Így most már plusz 35, plusz 38 levelet tudok felhozni a karakteremre, mert ugye a 3 chibi, meg majd a chibimet is szeretném. De az a Genesis-es ugye, az a Genesis-szel fog majd bejönni ez a Helena skin, de ez a mini HLNA skin, az a neve. A másik játékban majd meg tudom mutatni. Ott ugye már van ilyen. Aztán... hát ezekhez az fog kelleni. Mert majd Genesis-szel fog valószínűleg bejönni is. Ha csak nem rakják be előbb valami oknál fogva, de kétlem. Ezt legalább tudjuk, hogy ezt érdemes összegyűjteni, ebből azért nincs sajnos sok ebből a bogózcucból.
Ja, arra kell figyelni, hogy Islanden van egy spawnolási, illetve egy... mi az? Egy kiköszönő ilyen vidi. És azoknak meg kell lenniük, illetve itt is van ugye egy spawnolási, meg egy kiköszönő vidi. A spawnolásit szépen átugrottam egyébként. Mindegy. A Note-okatnál volt, amikor talán visszaléptem és leszpawnoltam azt a karakterbe gyakorlatilag. Ezt sikeresen eszkipeltem. Viszont azoknak is meg kell lenni, szóval ahhoz mindenképpen meg kell verni a boss-t. Illetve ugye meg kell találni ezt a pár apróságot itt a térképen. Összesen ez kérlek szépen annyit tesz, hogy 6, 9, 12, 14 darab nótot kell összeszedni, és 14 nót ad plusz 5 karakterlevelt. Ezt most már biztosan állíthatom. És ez ugye most már megvan az implantátumomban. Amit fehérre kezd jelezni, az ugye ki van maxolva, és ezt már nem veszi el a játék. Úgyhogy ezért nincs meg még a csibim se teljesen. Ezt újra kell majd szinteznem. Illetve ugye a másik Explorer Note, amit majd még meg kell csinálnom, amit most itt elkezdtünk összegyűjteni, még egy fele hátra van. Igen. Csak ugye itt még rá fog jönni az, hogy majd lesz még Aberration a Rockwell, plusz 15 szinttel, lesz Gen 1-en a Corrupted Master Controller, lesz Gen 2-n a Rockwell Prime, és ugyanúgy lesz ugye, ha egyszer megérkezik, remélhetőleg Fjordurral bejön itt is a 200 róna, ami plusz 10 szint. Úgyhogy itt kapásból már 5 szinttel nagyobb karaktert lehet majd elérni, mint a másik játékban. Ott 205 volt a max, itt így már 210 lehet, ami nekünk nagyon-nagyon jó. Annál tovább erősíthetjük a karakterünket. Na hát, egész jót mentünk. 135-ből 74 nót megvan, illetve 13 dossziéból 11, úgyhogy bőségesen több mint a felét összeszedtük. Valószínű, hogy lesz majd még egy ilyen kis nótozásos live, ilyen kis chilles esti gyűjtögetős, beszélgetős. Szeretettel várok rá majd mindenkit. Lehet, hogy lesz társaság pluszba, mármint itt nekem játékostárs, vagy lehet, hogy nem. Ezt majd meglátjuk. Holnap valószínű, hogy érkezünk egy Kitchen 2-vel. Ugye a másik játékból. Most így ezt így nagyjából kifulloztuk. Meg a héten még fogunk jönni ezzel, mert a vonatot és egyéb apróságokat szeretnénk majd még megnézni, ugye, ami az új DLC-vel jött be. És azokkal még mindenképpen szeretnénk foglalkozni egy sort. És hát, de most már vissza fog előtérbe kerülni az ASE, ugye a Survival Evolved. Ott is haladjunk, lesz Extinction, lesz Titán Tame Extinction még, lesz King Titán ölés, aztán lesz Genesis 2, ott Shadowmane szaporítás, Strider Tame, küldések, stb. Aztán meg ugye Rockwell Prime, és hogyha ezekkel meg vagyunk, akkor megyünk centerre ebbe a játékba is, meg a másik játékba is. A másikban valószínű hamarabb, szerintem. Hát, ez egy hónapon belül jól lenne lezárni most már ezt a két mapot, amit elkezdtünk. De meglátjuk, hogy hogy fogunk haladni. Centeren viszont már modolni és építkezni, szépítkezni is fogunk egy picit, meg egy pár érdekességet is megnézünk majd. Na, úgyhogy, hát köszönöm, hogy itt voltatok, remélem, hogy tetszett. Ha igen, akkor hagyjatok egy lájkot, illetve ha szeretnétek és még nem tettétek, megiratkozzatok fel. Reggel 8 órakor ki lesz az új témelős videó, úgyhogy azt mindenkinek ajánlom, illetve leírásban megtaláltok minden hasznos linket. Bármi ötlet, tipp, mit szeretnétek még látni ezzel a Scorched DLC-vel kapcsolatban,
nyugodtan jöhet kommentbe, vagy akár Discord felületünkre, Discord szerverünkre. Discord linket is találtok a leírásba, és hát este pedig jövünk. Úgyhogy oda pedig várom mindenkit szeretettel. Addig is jók lehetek, jó éjszakát mindenkinek. Sziasztok!